Because we are in the PES one European party, common campaign, and all the people that will be elected in these European elections, whether they're in Hungary or in other countries, will form one strong group in the European Parliament, a group that will have the majority, in order to implement our ambitious program. And I want to say that the Hungarian MEPs in the Socialist Group have in the past 5 years played an excellent role, being extremely active, participating at highest level in the group and in the group decisions, and influencing very much the result of the groups. And I want to mention Zita Gurmai, not only because she's here, but because also as president of the PES Women, our women organization in Europe, she has played a very determined role to put women's rights on the top of the agenda of the Party of European Socialists. And yesterday we were extremely proud to receive, as a European party, the award of the program, the manifesto, the European program that put the most women's rights in the program. It was an official evaluation, and the PES, the Party of European Socialists, got a green light. When the EPP, the Friends of Fidesz, they got a red light. When I was coming down from the airport today, I saw all these posters everywhere saying, enough, enough, enough. I don't understand enough Hungarian, but I asked what it meant, because you only see those posters on the way from the airport. And I was told that these posters were from Fidesz, and I said, what does it mean, enough, in the European election? Enough of Europe? Is that what they mean? Or enough of this European leadership, maybe? If that's the case, we agree, because we are in a campaign against this conservative leadership in Europe. And we're also saying enough to these conservatives in Europe, because they are in power in the Parliament, in the Commission, in the Council, in all European institutions. And the crisis today is not the responsibility of the Hungarian government. It's a European crisis, it's a world crisis. It is the responsibility of this conservative leadership that has been in power in the 5 years in Europe and the United States. If there is no priority to employment in Europe today, it's not the fault of the Hungarian government, it's the fault of the conservative majority in Europe. If there is no real recovery plan in Europe, it's not the fault of the Hungarian government, it's the fault of the conservative majority in Europe. So yes, we say enough, but enough to Barroso, to Sarkozy, is that how you pronounce it in Hungarian? To Berlusconi, to Merkel, to all of those who have led Europe where it is today. And so I've come here together with our friends from the Hungarian Socialist Party to present our program, our European Socialist program, which has a real recovery plan for the people, putting employment as a priority in Europe, which wants to give priority to the social issues and not let people work up to 65 hours a week, which wants to give priority to gender issues, to women issues, and to put women in the center of the lives. Because the conservatives today, what are they saying? They're saying less maternity leave, less parental leave. In this campaign, we want to put people first, and we want to create an environment, a political, social, economic environment in which the people can benefit. So, enough to the conservatives and yes to the socialists in Hungary and in Europe. Ma Európában a nők az Eurostat statisztikája szerint az egyenlő munkáért egyenlő bér kampányt helyezik középpontba. Barack Obamának ez volt az egyik első törvénye, ami megértette, hogy ezt a fajta egyenlőtlenséget ki kell küszöbölni. A másik, amiről szintén beszélt az amerikai barátnőm, hogy eddig az amerikai nőknek nem volt biztosítva egyetlen $1 sem, hogy a gyerekekkel otthon maradhassanak. A mostani Obama kormányzat volt az, aki erről szintén törvényt készített, és azt is tudnunk kell, hogy tegnap a volt biztosasszony, a volt litván biztosasszony lett a köztársasági elnök, aki 2 dolgot tett, ami azt gondolom, hogy egy tisztességes csapatjátékot jelent, egy tisztességes szolidaritást a saját társadalmával. Azt mondta, hogy holnaptól a fizetésem felét kérem, mert szeretném jelezni, hogy Litvániának szüksége van arra, hogy valóban megértsük, hogy kevesebből kell tudnunk gazdálkodni.
Kérdés az, hogy valóban mit értenek a konzervatívok a családi értékek kifejezés alatt, ha nem a valódi problémák gyakorlati orvoslását. Tehát furcsáltam azt, hogy miközben gyermekekkel, babakocsival vonultak utcára, azt gondolom, hogy vajon az a gyerek hozzájárult-e ahhoz, hogy ezt tegyék vele. Tisztában volt-e a Fidesz alelnöke, hogy miközben ő itt a kormányt nem engedi, hogy megpróbáljon megszorítani mindenhol, hiszen Európában mi vagyunk az egyetlen tagállam, ahol 2 évig otthon lehet maradni ekkora pénz mellett. Eközben ellene szavaztak annak, hogy legyen egy tisztességes, egységes szabályozás, ahol nem csak az anya, hanem az apa is számít, és valóban esélyt kaptak volna az európai nők Magyarországon kívül, hogy tisztességgel a szüléskor lehetőséghez jussanak. Azt kell mondjam, hogy ha megnézzük a konkrét számokat itthon, mennyi volt a családi pótlék 2004-ben? 9400 forint volt, most pedig 26 000 forint. Pontosan tudjuk, hogy egy eső és egy egyre fordított összeg megduplázódott. 2002-ben 250 milliárd volt, ma pedig 540 milliárdot költ az állam. Tudjuk, hogy 130%-os a kihasználtsága az óvodáknak. Valóban ma már tudjuk, hiszen a barcelonai célkitűzések arról beszéltek, hogy adjunk egyenlő esélyt a gyerekeknek a munkaerőpiacon a későbbiekben. Ezt csak is akkor tudjuk elérni, hogyha a gyerekek bölcsődébe és óvodába járnak, hogy legyen a nőnek választása, hogyha akar otthon marad, ha nem. De pontosan tudjuk, hogy a Lisszaboni stratégia pontosan arról beszélt, hogy ha elég nő van a munkaerőpiacon, akkor meg tudjuk finanszírozni a bölcsődét és az óvodát. Nem véletlen az, hogy ma Dániában annak idején, amikor a mai Európai Szocialista Párt elnöke, Poul Nyrup Rasmussen meghirdette a 90-es évek elején ezt a programot, elérte, hogy ma 80%-ban ott vannak a nők a munkaerőpiacon, miközben Dániában születik a második legtöbb gyerek. Igenis, tettek azért, hogy tisztességesen, adókkal segítsék a dán államot. Nekem meggyőződésem, hogy jóléti államot csak is akkor tudunk teremteni, hogyha a tiszta iskolát és a tiszta orvosi rendelőt elvárjuk, valóban mindenki hozzáteszi az adóforintjait. Én bizakodó vagyok, az európai baloldal megtette a dolgát, végig kampányoljuk Filippel és Poul Nyrup Rasmussen pártelnökkel Európát, jelezve azt, hogy ezt a gazdasági válságot nem mi okoztuk, de mi voltunk az egyetlenek, akik egy tisztességes újraépítési tervet tettünk le, hogy hogyan tudunk ebből a válságból kikerülni, és tudjuk, hogy Angela Merkel és Sarkozynek nem az volt a fontos, hogy megteremtődjenek a munkahelyek, emlékszünk a csúcsra, mi viszont az embereket emeltük a középpontba, tesszük a dolgunkat, ahogy eddig is tettük, talán néha csöndbe, de egy dolgot biztosan tudok, igen, elég volt a konzervatív vezetésből, mert hogyha megnézzük ma azt a statisztikát, amit rólunk készítettek, a Magyar Szocialista Párt olyan listát állított, ahol azok vannak a lista elején, akik a legjobban teljesítettek, tehát érték alapján politizálunk. Tehát csak is a szokásos szlogen, Európában a magyar érdekekért, Magyarországon az európai értékekért. Köszönöm szépen.